azt mondtam nagykövet úrnak, hogy itt mód van arra, hogy aki akar, szóljon egy pár szót, vagy ha valaki valami kis emléktárgyat hozott, akkor azt átadhatja. Kérdezzük akkor, hogy van-e valakinek valami kérdése, vagy közölni, vagy tenni valami. Van-e valaki? Itt a nagy pillanat. Feri, mondd el, hogy... Tisztelt nagykövet úr, fogadja szeretettel tőlünk a Magyarországi Evangéliumi Testvérközösség Iványi Gábor által vezetett Egyház nevében kézzel festett által és a párom által készített magyar motivókkal tervezett az ajándéka. Inkább dekoráció, mint használati, mert fából van. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Köszönöm szépen. Emlékezés. Az unopartjuk emlékezés napjára készült a hívasok által elvégzett csúnya gyalázatos tettek emlékére készítettük a párommal. Ez pedig az egy budapesti szép emlék. A várlát, ami remélem maradjban az is nem remélem, hogy ez a vár még megvan. Egy újabb bizonyítéka annak, hogy a magyarok milyen tehetségesek. Mondom. Három nélkül nem. Ez pedig a nagynak. A betegek is lehetségesek. Így van. She said that even people can be really talented, and it's a proof for that. Gábor, te bármit kicsit szóltál már a betegekről, vagy mert hallottam, mondhatom. Hogy az oltalom, tehát a hajléktalan kórházban, hajléktalan szállón be van vezetve, benne van a szabályzatban, hoztam egy ilyet, hogy benne van az, hogy rendszeresen kézműves foglalkozás a betegeknek, hajléktalanoknak. És ez azért fontos, mert Budapesten a többi hajléktalan szállón sajnos nincs ez így bevezetve, ahogy szeretnénk. Művészetterápia ez tulajdonképpen. És hogy mondd, hogy már hál' Istennek a többi szállón, a tanítványaim, mert főiskolán tanítjuk ezt a tantárgyat, azok viszik tovább, tehát dolgoznak ott, jó? Most például van egy fiatal ember, aki elvesztette a lábait, tolókocsis, és depressziós lett, és mondta, hogy talán tudna szőni, mert tanult gyerekkorában. És akkor bíztatjuk, veszünk neki szövőszéket, ez a kórházban van, Zoli, és ezeket szövi, és szeretném, ha átadnák esetleg kollégáknak is, majd kedves családjának, ez szövi Zoli szövi. Jó? Szeretnénk neki ezeket majd értékesíteni. Ezt meg így tessék, így vinni, jó? Tessék, így. Jó? És nyilván még vannak dolgok. Aztán kaptuk tőled a formát. A mi betegeink is az oltalom, ezt készítik ezeket a plaketteket, ez nekik egy munka. Kis plastikát a lapot én készítettem. Most még rátérünk arra, hogy vannak a sztrókosok, például, agyvérzéses, akkor, és azoknak a fölépülé, a gyógytornásszal akkor a gyógytornásszal tudok konzultálni, hogy a kezüket, próbáljuk a kezükkel egy labdába, homok van és gyógylabda, de ha van neki unokájának majd odaadja, jó? Majd. Jó? Akkor van egy... Ez meg önnek, hogyha egy kicsit dobálna valamit, ez bőr, ezt meg készít egy bőrös bőrlabda. Ez is a kézmozgásnak nagyon jó betegeknél. És akkor van egy kosárfonó bácsink, Tóni bácsi,
Tóni, egy cigányember, rajta van a Wesley stúdió honlap, ő tanulta az apjától, nagyapjától, igen, és akkor Tóni bácsi kosarát hozta, egy nagyon-nagyon jó, mert ez egy régi cigány mesterség, roma mesterség. Tessék benne tartani bármit, bombont, bármit, jó? Még mindig van még van, mert van sok betegünk van, még vannak jelképek. Van egy két megrendítő dolog, két megható dolog van még. Az egyik megható dolognál, hogy a drága jó Iványi Gábor úrnak itt kell lennie, mert az egy izraeli döbbenetes csoda kapcsolat, ami történik most. Van egy csodálatos történetem. Van nekünk hajléktalan művészünk, festőművész, több van, és az utcán él, aztán most kórházba került, portrézik, csendéletet, és mit tesz Isten, mit találok a gyűjteményében, és ő ezt magától, én ezt régen készítette, nem most, és kérdeztem, hogy ez hogyan? Ő azt mondta, hogy bocsánat, kicsit alakított rajta. És Stefán bácsi most rákos beteg szegény, májrákja van, és azt mondta nekem, hogy adjam oda, és hogy kérdeztem tőle, ez egy utca embere, egyszerű ember, hogy miért? Hogy készült? Azt mondta, hogy mert egy újságban látta, és azt érezte, hogy neki ezt meg kell rajzolni. Ez nagyon megrendítő nekem, nagyon. Ez egy olyan bácsi, aki részt vett, ugye mentoráltuk az egyházzal, hogy kimásszak a gödörből, volt egy tanfolyam, és ő számítógépes rajzgépet. Ez egy tanfolyam volt, amit elvégzett. Ezt is azért tessék fogadni, hogy nem baj-e, hogy ő ezt ide rajzolta, mert azt mondta, hogy nem ilyen az eredeti, de ő megváltoztatta, nem tudom. Nem baj, az igazából, tessék parancsolni. És most jön a csoda, mert most a csoda. Tényleg, vagyis egy úgynevezett különleges történet, izraeli üzenet. Én voltam Izraelbe jutalomutazáson, mert nevelő otthonban is dolgoztam évtizedekig, és elvittek megnézni az összes nevelő otthonokat Jeruzsálemben. És elvittek kibucokba is. És mi történt? Ez 25 évvel ezelőtt történt, és miért mondom, mi történt? Csodálatos, mert én kézműves tanárként mindent gyűjtök, és ezt ma reggel megtaláltam. Azt találtam meg, hogy egy kibucban volt egy olyan tanár, aki Budapestre érkezett, kapcsolatot töltem vele azzal, hogy ő kitalált egy olyat, hogy van ez a szigetelő anyag, majd mindent megismeritek a Hungarország, és ő kitalálta, hogy ő szeretne készíteni eladást, üzletet akar, és ezt készítette. És azt mondta, hogy gyártsam le neki, mert nem tudta ott legyártani. Itt van, hogy kicsoda volt az illető, nem tudom elolvasni. És mi történt? Az történt, hogy jött, hogy legyen, ez egy szigetelőanyag, és szeretett volna belőle 100 000, és kérte, hogy gyártsam le, a Miklós aztán bemutatott neki, igen. Azt mondta, akartunk, de nem tudtuk legyártani. Én most ezt azért lefényképeztem, és odaadom, hogy vigye el Izraelbe vissza, csak úgy, mert ez csodálatos jelkép, ugye? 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 Sőt, még reggel találtam meg egy pászkás dobozt, ami még külön nagyon jó, ugye? Ugye? És nem akarod megtartani? Hát én azt gondoltam, hogy nem jelképpen, hogy a kettő között a két év. Hát, mert én lefényképeztem, nekem megvan. Ha gondolja, hogy jelentés, ugye? És akkor így tessék parancsolni, úgy ajánlani. Ugye? Nagyon megható. Az egy csodálatos történet ez a báránnyal, ugye? Igen, tessék parancsolni, és akkor itt minden. Én is szeretnék ilyen táskát, ugye, hogy ebbe könnyebb elvinni, ugye? Thank you so much. Thank you. Mi is az ügylétét akkor Means so much. Means so much to me. Nagyon sokat jelent. This strengthens my belief that the nature of person, the nature of man, csak megerősíti a hitét abban, hogy az emberek jó, tehát jó a természet. there's still more good than evil in the world. Sokkal több jó van a világban, mint rossz.
Igen, az oltalomban ezt tapasztaljuk. especially here. Thank you. So, this is a less long story, but this is another present from our congregation. This is a bottle of Hungarian wine from Tokaj. I think yes, it's said to be medicine anyway, but I don't think that you need a medicine. But a mezüze is here too. It was made by one of our sisters. So thank you very much for your investments here. Thank you so much. I appreciate it. Very Yes. much. And I have a question. Sure. This is Tokaj. Yeah. This is A nice. mezüze, yeah. Very nice. You too? It was made by Nice. his wife. Very nice. Thank you. Question. The question is that maybe have hope that the European governments will understand the need and the necessity to support Israel. Because they can see that the situation, even in Nice or in Paris and so on, the situation is the same as it is in Israel. So maybe we have a hope. What do you think? A kérdés az volt, hogy van-e reményünk arra, hogy az európai kormányok megértik azt a szükségszerűséget, hogy támogatniuk kell Izraelt, hiszen most láthatják azt, hogy mit jelent Izrael számára a terrorizmus. De akkor fordíts is majd Judit, mert pillanatos eredeti elszólal. I will try to translate. Okay. I think it is in Europe of today still difficult by the European to relate to the situation of Israel. Úgy látja, hogy az európaiaknak ma is valahogy nehéz viszonyulniuk ahhoz, ami magához Izraelhez. It is difficult, still difficult, because Europe has been living in peace for more than 70 years and got used to live in peace. And peace, I mean, includes everything. Tulajdonképpen azért van ez, mert Európa megszokta azt, hogy békében él, hiszen 70 éve nem volt a földrészen háború. And it's quite difficult to change immediately your way of life, the way you think, the way you believe after more than 70 years. Nagyon nehéz megváltoztatni azt a módot, ahogy gondolkodunk, hogy látjuk a dolgokat 70 év béke után. And it will take time until, if they want, to change their way of thinking regarding this Islamic threat. Tehát nehéz szembesülni azzal, és nehéz átállni arra a gondolatra, hogy Európa egy veszéllyel szembesül, az iszlám veszéllyel szembesül. They still believe in Europe, also in the United States of today, in the rule of law and international rules and of course human rights. Nem csak Európa, hanem Amerika, az Egyesült Államok is, de mindig azt gondolja, hogy hisznek abban, hogy ugye a törvény erejében, vagy a nemzetközi szabályok, a nemzetközi együttélés szabályainak az érvényességében. Which in normal times should be the rule. De egy normális időben ez természetes, és ennek így kell lennie. But these are not normal times anymore.
De ez nem egy normális idő. because all of us are being threatened. We are under attack. Támadás alatt állunk, és mindannyiunkat veszélyeztetnek ebben az időben, ez nem egy normális idő. And I always say in the case of Israel, Mindig azt mondom Izrael esetében, because Israel is being also attacked not only by the terrorists but also by European countries. Mert Izrael this is quite problematic for me that Israel is under attack by the European countries. Not attack physically, but criticize. Sorry. Yeah. Nekem mindig azt gondolom, ugye Izrael esetében, hogy Izrael támadás alatt áll, nem csak a környező országok részéről, hanem az európai országok részéről is, hogy támadásnak tekinti a kritikát, a súlyos kritikát. They criticize Israel because Israel defends itself, and when we defend ourselves, we cannot remain or we cannot uphold the basic principles which Europe believes in, namely human rights, law and order, etc., because if you keep this, you find yourself dead. Tehát azért kritizálják, mert Izrael megvédi magát, és az a védelem ez azt jelenti, hogy nem tudja betartani azokat a szabályokat, amelyekben Amerika, illetve az európai országok az emberjogi szabályokat nem tudja betartani, amelyekben ugye ezek a nyugati nagyhatalmak hisznek. So, igen, tehát meghalnak, tehát hogy egyszerűen muszáj megvédenie magát. Ugye so because of this, we are very unpopular in Europe. És emiatt nagyon népszerűtlenek vagyunk Európában. But I always say that I prefer to be unpopular, but still alive. De azt mondjuk, hogy hát édes Istenem, nem vagyunk népszerűek, de viszont legalább élünk. So this sentence I think represents the different opinion between Israel and Europe. Tehát ez az a dolog, amiben tulajdonképpen különbözünk az európai országoktól ez a gondolat. And I really don't want to preach to the European and to tell them, we told you so many years ago. Nem akarjuk azt mondani az európai országoknak, na nézzétek meg, most azt kapjátok, amit mi kaptunk itt az utóbbi években. There is no protecting yourselves deluxe. I'm sorry. Deluxe. I mean, you either protect yourself or you are dead. Vagy megvéded magad, vagy meghalsz. So Europe should change the way they think, the way they behave. Otherwise, our enemies, our common enemies, will have the upper hand. Tehát vagy megváltoztatják a gondolkodásukat, megváltoztatják a viselkedésüket az európai államok, vagy a másik esetben meghalnak. Méghozzá a közös ellenség kezétől. Israel offers help, knowledge, assistance to any country which would like to learn from our experience, which we gathered unfortunately for many years in fighting terrorism. Tehát minden országnak fölajánljuk a tudásunkat, a segítségünket, amit felhalmoztunk a terrorizmusról az utóbbi évtizedekben, vagy sok éve. Also Hungary. Magyarországnak is ajánljuk. So maybe in the future they will understand and show sympathy and understanding to Israel. But now it's not yet. Tehát reméljük, hogy a jövőben, vagy talán a jövőben majd együtt éreznek Izraellel, érteni fogják Izrael helyzetét, de ebben a pillanatban ez nem így van. That's my answer. Thank you very much. Szívesen. Van-e valakinek még más kérdése, megjegyzése? Péter, kérdezlek, nincs erre? Thank you for the invitation. I would have many questions, but Me too. so Go ahead. I'm waiting. I'm waiting until the end of it.
Thank you. Okay. Péter azt mondja, nagyon sok kérdése van, de várna a végéig. Tessék. I would like to ask why the Israel people, until this time, don't have any solution about terrorists. Azt kérdezi, nyugodtan. Azt kérdezi, hogy lehet az, hogy Izraelnek még nincs megoldása a terrorizmus. And another question is that you Sorry? said, and another question, Sure. you said that Europeans have to seek advice from Israel, from their experience Yeah. about terrorism. What kind of advice the Europeans have to seek from Israel when the Israel don't have any solution about their own problem Okay. at terrorism? Azt Thank you. mondja, hogy azt mondta korábban a nagykövet úr, hogy az európai országoknak szívesen adnak tanácsot így a terrorizmussal kapcsolatban, hogyha megkeresik őket. Ám hogy lehet ez, hogyha ők se tudják a választ a terrorizmus ellen? Akkor milyen tanácsot adnának? You know, part of the solution of this problem called terrorism is to understand that there is no final, I hate to use this expression, final solution. No, I'm not going to use, you know why. I am not going to use the word final solution, but there is no a complete solution against terrorism. Az egyik része az A, hogy nincs, ezt ne akarta használni a végső megoldás szót, hogy ezt úgy, igen, tehát hogy nincs végleges megoldás a terrorizmusra, ez az A. And B, Oldala, a B, part of the solution is to learn to live with it. a megoldás része, hogy megtanulunk együtt élni vele. Because there are in the case of Israel, there are always, as long as there is no understanding and acceptance of Israel within the Arab and the Muslim world, that Israel is a fact as a Jewish and a democratic state in the Middle East, there will be always those extremist groups or extreme groups and extremist politicians who will try to annihilate Israel by war or by terrorism. Mert Izrael esetében, hogyha nincs megértés és elfogadás azzal kapcsolatban, hogy Izrael egy tény, tehát Izrael van, nem lehet eltüntetni, akkor a terrorizmus is marad. És ez a környező országok ugye, részéről ez eléggé úgy tűnik, hogy ezzel van a probléma. Tehát nincs elfogadás és nincs megértés azzal kapcsolatban, hogy Izrael egy tény és ott marad. So, having said that, to understand there is no full-fledged, complete solution and learning to live with it, means that you have to protect yourself. Ez azt jelenti az A-t és a B-t figyelembe véve, hogy meg kell védeni. And while protecting yourself or taking the necessary measures to protect yourself, És amíg megvédjük magunkat, és megtesszük azokat a lépéseket, amivel megvédjük magunkat, you cannot maintain anymore the balance between remaining a democratic country and using undemocratic means in order to protect yourself. You have to suspend a little bit democracy. You have to say, now is the time of emergency. I am a democratic country. I have a democratic nature, but I have to use undemocratic means. Suspension of human rights, hurting human rights, bring more soldiers, etc., in order to protect democracy. You cannot stay 100% democracy while you are being attacked, because if you do this, then you're dead. tehát hogy ahhoz, hogy megvédjük ugye a demokráciát, illetve ilyen
vészhelyzet esetén arra van szükség, hogy egy kicsit fölfüggesszük a demokráciát, mivel, hogyha megmaradunk ennél, akkor a vészhelyzetet nem tudjuk megoldani. Tehát előfordulhat, hogy vészhelyzet esetén a demokráciának bizonyos részei sérülnek, de vészhelyzetnél erre szükség van. So democracy, as we know it, in Hungary, Israel, France, everywhere, is under attack. A demokrácia, ahogy ismerjük Európában, And ez most democracy- támadás alatt van. And countries, democratic countries, must protect themselves. És a demokratikus országoknak meg kell védeni magukat. Against those who play or attack them with undemocratic means. Terrorism is against democracy. Azok ellen, akik nem demokratikus eszközökkel támadnak. The guy who drove this 50-ton truck into the people in Nice, what he did is undemocratic. Ez a férfi, aki Nizzában elkövette, amit elkövetett, ez nem volt demokratikus. And the policewoman who shot him used undemocratic means to protect itself. És a rendőrnök, aki lelőtte, az nem demokratikus eszközzel védte meg. In a game which is undemocratic, you cannot play like this with one hand tied behind your back. Tehát nem demokratikus helyzetben nem tudsz demokratikusan védekezni. You must suspend democracy, not for long, not for eternity, but you must suspend it and give priority to the process of protecting yourself. Ilyen esetben fel kell függeszteni a demokráciát, és előnyben kell részesíteni azt, ami megvéd. So it's not only to use new systems, new methods to protect yourself, is also to change your perception, the way you think, to understand that you have to suspend democracy in order to stay alive. Nem elsősorban új metódusokról, hanem egy új gondolkodásmódról van szó, hogy észrevegyük azt, amikor föl kell függeszteni a megszokottat, és egy olyat kell bevezetni, ami abban a helyzetben megvéd minket. And Israel, in this new methods, how to protect yourself, here we can help. És ebben tud Izrael segíteni, ebben az újfajta gondolkodásban. And in order to fight this phenomena called terrorism, we have to unite our forces. I as Israeli will learn from Hungary, and Hungarian will learn from me. French people will learn from Israel, and Israel will learn. We have to combine our forces. És ezeket az erőinket, ezeket össze kell adnunk, hogy valamilyen megoldást találjunk ezzel a jelenséggel, a terrorizmus jelenségével In this szemben. war against terrorism, there is no politics. Ebben a háborúban, a terrorizmus ellen nincs politika. We have to be united. Egyesülni kell. And until we reach this unity, it will take some time, not because of the need to change the perception in Europe. És ez időbe telik, amíg ez a gondolkodás és látásmód megváltozik Európában. Okay. Ott tegyek hozzá egy kis hasonlatot, hogy a terrorizmus, ugye ma a bibliai szakaszunk elején az volt, hogy az idők végén történik meg majd ez a béke állapot, következik be, de hát odáig sajnos nem lehet úgy tenni, mintha béke lenne, és hasonlít ez a helyzet a vírusok elleni harchoz. Nem lehet kiirtani őket, de újabb és újabb gyógyszereket találunk ki, hogy mi is életben maradhassunk, ne csak a vírusok, és harcolunk ellenük. Emlékszem, én az első rendszerváltás utáni ciklusban országgyűlési képviselő voltam, 90 és 94 között, és akkor tárgyaltuk a rákcsálókról szóló törvényt. Tehát az egerekről és a patkányokról. És úgy szólt a törvény, hogy hogyan kell kiírtani őket. És volt egy értelmes agronómus közöttünk, a képviselők között, és beadott egy módosító indítványt, ami arról szólt, hogy
nem megsemmisítjük a rákcsálókat, csak gyérítjük őket. Csak csökkentjük a jelen. Mert hogy azt nem lehet. Tehát nem lehet ilyet megtenni, nem azért, mert annyira megrendít bennünket a rákcsálók halála, erről a macskáinkat kellene megkérdezni, mert ők egy cseppet sem szoktak megrendülni, hanem ez egy lehetetlen dolog, de úgy kell kialakítani az életünket, hogy miközben itt a kasban elpusztítják a kukoricának egy részét, azért a lovaknak is maradjon. És sajnos ilyen az embernek ez a nyomorúsága, az ölésben, a másik megsemmisítésben való izgalma, hogy sajnos kiírtani nem lehet, de olyan viszonyokat kell teremteni, hogy azért életben maradjunk, és féken lehessen tartani ezt a dolgot, és ebben nem lehet kompromisszumokat kötni, mert gyermekeink vannak, családtagjaink vannak, iskoláik vannak, és egyéb intézmények, egyetemek, amelyek a békés tanulásra, a jövőre épülnek, és ezt nem lehet megengedni, hogy bemenjen egy őrült, egy esztelen ember, és a bombát robbantson fel. Most ebben el is várjuk a hatóságoktól, hogy legyenek nagyon figyelmesek, nagyon szigorúak, és mindenben támogatjuk őket, és nem hisztériázunk, amikor mondjuk akár egy repülőtéren is átvizsgálnak bennünket. Vizsgáljanak át inkább, és legyenek éberek, és ha lehet, akadályozzák meg, hogy valaki fölrobbantson egy repülőt, vagy valami egyebet. Tehát nem vagyunk naívak, de ugyanakkor viszont elkötelezettek a béke mellett, és nekem tetszik, amit nagykövet úr mond, hogy a demokráciát egy meghatározott időre, szigorú feltételek között felfüggesztjük. Tehát az a rendőrnő, aki meghúzta a ravaszt, az jelentést kell, hogy tegyen erről az egész dologról. Őt valószínűleg nem fogják felelősségre vonni, hogy nem próbálta meg a kamiont vezető embernek a lábát inkább eltalálni, mert erre neki nem volt módja, nem tudta máshogy megakadályozni, hogy tovább öldököljön ez az ember, és ez tragédiája a mi emberi történetünknek, de ezt vállalni kell. Sajnos. Igen, van-e még valaki? Igen, Klárika. I would like one short remark and a question. The short remark is that European pacifism is a delusional pacifism. And why I tell this, because the European spiritual heritage is a paradox that one of the greatest anti-Semite of the European history, most influential anti-Semite was Martin Luther, who invented the just war, doctrine of just war. And he brought this idea from Saint Augustine, who was the other very important anti-Semite. I will translate everything. Okay, so Europe plays, if just like war is out of question. If you do war, you are not in democracy. Augustine and Luther said that war can be a part of a lawful government. So it is, don't believe the Europeans, because they just play this game, but they have to implement the just war. I don't believe in just war, but it is still has a place in a lawful government. Okay, and the question is how we can help Israel. It's a very simple question. How we can help you, how we can help your country, and how we can help Israel as a country and the people who live in Israel. Now I'm translated. Az első egy megjegyzésem volt, hogy Európa egy álszent játékot játszik azzal, hogy úgy érzi, hogy a háború az a demokratikus intézményrendszeren kívül van. Luther Márton, akit sajnos az egyik legbefolyásosabb antiszemitának neveztem így, de sajnos ez igaz is, sok jót is tett az emberiségért, de sajnos a keresztény hagyományba fenntartotta az antiszemitizmusnak azt a vonalát, amitől nagyon nehezen tudunk megszabadulni. Ő állította, hogy lehetséges egy igazságos uralom alatt igazságos háborút folytatni. Tehát amikor az európaiak azt mondják, hogy a háború az nem lehet része
az európai demokratikus intézmények hazudnak, saját hagyományaikat is megtagadják, mert az európai hagyományok igenis része. Gyakorlatilag egy ilyen, hogy is mondjam, a pacifizmus tévképzetében vannak. Tehát úgy érzik, hogy minden csak a békében lehet elérni, és ez úgy mondják, hogy az atombombán ülve van nekik garantálva egyébként. A kérdésem pedig az volt, hogy mi, akik itt ülünk, hogyan segíthetünk Izraelnek, és hogyan segíthetünk az izraeli embereknek, mert ez végül is egy fontos kérdés, amit ezek után bennünk meg kell fogalmazni. To give you a full-fledged answer, I need more than 2 hours, but basically, I think knowledge, oktatás, knowledge, in the case of Israel is very important. Nagyon fontos az oktatás. So, learn more about Israel. Tanuljunk többet Izraelről. Not only from the perspective of the Bible or from the spiritual. Nem csak a Biblia, meg a lelki vonatkozásokban. For example, what is very important is to know how Israel finds this delicate balance between maintaining our democratic character and fighting terrorism. Hogy találja meg Izrael ezt az egyensúlyt a terrorizmus elleni harcban és a demokrácia. The role of the Supreme Court of Israel is very important in maintaining this balance. A legfelsőbb bíróságnak a szerepe nagyon fontos, ahogy megtartják ezt az egyensúlyt. The role of the media is very important. A média szerepe is nagyon fontos. And the role of the citizens is very important. És a polgároknak a szerepe. So, learn more about Israel, know more about Israel, and talk to your friends about Israel if there is a need. Tanuljatok Izraelről, kutassatok Izrael után, és beszéljetek a barátaitokkal. I think this is in the level of the common people, the common friends of Israel. This is the basic. Ez alap azoknak az embereknek a körében, akiknek. Of course, we need to see you more and more of you in Israel. Hát jó lenne többet látni embereket Izraelben, többet látogatnának hozzá. If you are active on the social media, Facebook, Twitter, internet, de hogy a közösségi oldalakon rendszeresen ott vagytok, vagy szerepeltek. This is also a front, a field which we need your help. Ez is egy olyan tér, ahol elkér a segítség. All remarks and talkbacks when you Megjegyzések, see criticism against Israel. ha látjátok, hogy kritika éri Izrael, akkor lehet ezekre válaszolni. When you read something in the newspaper, Magyar Nemzet, Magyar Hírlap, Ha olvastok valamit ezekben az újságokban, my friend Zsolt Bayer, Zsolt barátomnak a tollából, answer, akkor válaszoljatok. rebuttal. Tell them you are not right. Írjátok le, hogy ez nem így. We nem know igaz. that Israel is ABC. Tudjuk, hogy ilyen, olyan, amolyan Izrael, és nem olyan. We know Israel is not perfect, Nem tökéletes. but definitely Israel is not how you, those who criticize vehemently Israel, portray Israel as the source of all evil in the world. De biztos, hogy nem minden gonosznak a forrása, ahogy ezt sokan írják. So you have to be active, you have to educate yourself and to be active. This is, I think, nowadays the best help we can get. Tanulni kell, megtudni dolgokat Izraelről, legyetek aktívak, és ez a legjobb módja most a segítség. And in order to educate yourself, És a tanulás, we have a lot of websites and a lot of information on the internet. nagyon sok weboldal van, nagyon sok információ van az interneten. Of course, in Hungarian. Magyarul is. So, go on the internet, the embassy website, Lehet a nagykövetség oldalára. or Facebook. Facebookon. You will have a lot of information. Nagyon sok információ. English, van. of course. Angolul is. German, Németül. almost every language in the Szinte world, minden nyelven there is information about Israel. vannak So- információk. Nagykövet úr,
itteni működése alatt kiadtak egy kis könyvecskét, Tények Izraelről. Ez a, You published a little booklet called Facts about Israel. és ez hozzáférhető? And can we get Sure. some of those? Absolutely. Hogyan lehet? Mert ezt lehetne, ezt is, Embassy. tehát a nagykövetségtől lehet kérni, mert Edith Kish, she is my assistant for PR, for public affairs. Anyone can, hát szívesen adnánk iskoláinknak is, tehát ott, They ahol will spread it into schools and természetesen. nagyon hasznos. Én kaptam egy kötetet Thank you. már belőle. There is a, when we talk about school, there is a wonderful booklet which we published in Hungarian. It's a cartoon booklet called Israel, Esther in Israelben. Eszter Eszter, Izraelben. yeah. Van egy ilyen képregény, amit kiadtak, az a cím, hogy Eszter Izraelben. This is for young children until the age of 8. Until the age of Yeah. 8 éves korig gyerekeknek szól ez a könyv. If you Ez want a it, képregény. you can call Edith Kish. She can get it to you, no problem. És ez a kisebb szívesen segít. And any other information, És bármi más információ. either you call the embassy Vagy a nagykövetséget, or you go on the internet. vagy az internet. Facebook, Israel in Hungary, in English. Van. Oh, in English and in Facebook. No, only the name is Oh, the name Israel in Israel Hungary. in Hungary. Ez And az that- angol címe a Facebook oldalnak, de egyébként magyarul van. But it's in Hungarian. Yeah, yeah, Oh. of course. This is the social media nowadays is the current and the future battlefield. Hát ezek a közösségi oldalak a jövőnek a háborús területei. See what happened in Turkey. Hogy mi történt Törökországban. Erdogan was very much against Twitter, Facebook, internet. Hogy minden ellen volt, Twitter, Facebook. But how could he manage to bring across the fact that he is still alive and how he mobilized his people? De hogy tudta összeszedni az embereket, és hogy tudott még mindig hatalma maradni? He used this Ennyi. FaceTime to CNN Turkey. CNN Turkey. Hát CNN Törökország. Tessék? Tényleg azt csináltad, a közösségi oldalakon Igen. mozgósította a saját embereit a FaceTime. hadseregben. So this is the next battlefield. Or this is the current battlefield. Hát igen, ez a jelenlegi harcmező. Wars are to be won not only in the battlefield, but first and foremost in the social media, in the world media, in the perception, in the mind of the people. Tehát innen indul minden, és ez alakítja az emberek gondolkodását. So be active on the social media. Legyetek aktív a szociális. Szeretnék egy vidám példát a bizonyításra, már mondhatom, vagy valaki? Jó. Akik jelentkeztek, csak én is szeretnék Oké. majd egy vidám rövid példát. Párika. Enyém is vidám, mert mielőtt feltettem volna a kérdést, most választ kaptam, de azért a kérdésre elmondom. Legalábbis úgy érzem, hogy válasz jött. Úgy említette nagykövet úr, hogy tisztán születnek a gyerekek. Jónak születünk, és az lett volna a kérdésem, hogy ő hogyan maradt jó. If I had the answer, I would not continue. Ha tudnál választ, nem lenne itt. Előbb megkaptuk a választ, én úgy érzem. She believes that she got the answer. Fej, a szív, a tanulás. Your head, your heart, learning. Ági és akkor utána Szilvi. Én csak azt szeretném megkérdezni, hogy milyen mértékben bizakodik ebbe az európai-izraeli, vagy konkrétan Magyarország-izraeli összefogásba a terrorizmus ellen. Ezt azért kérdezem, mert én évtizedek óta, amikor még ide Európába egyáltalán nem szivárgott be a terrorizmus, de Izraelbe ugye
és a hírek megjelentek, úgyhogy Izrael rakétát lőtt ki a palesztin kórházra, és nem tudom hány palesztin gyerek meghalt. Always heard news that Israel shot against Na most még szeretném elmondani, hogy ez volt régen, ha ma meghallgatjuk a médiát, az újságokban elolvasjuk, ma is úgy kezdődik, hogy a jeruzsálemi rendőrség lelőtt 2 palesztin fiatalt, és aki idáig olvassa, ugye mert ez érdekli, akkor abba hagyja, és már tovább nem olvassa, hogy ők előtte Megöltek. ágyában megkísértek egy 13 éves kislányt. És ez nem változik, nem fejlődik, ez a mai napig ide is beszivárgott a terrorizmus, és ez nem változik. Nem változik. Igen. That's the truth. I tell you a sentence which I would like you to think of and think about and do understand. Mondok egy mondatot, amit szeretném, ha gondolkodnál. Unfortunately, Israel has become a country which everyone loves to hate. Sajnos Izrael egy olyan országá vált, akit mindenki szeret utálni. Think about it. Gondoljátok át. Israel has become a country in which everyone loves to hate because there is an ongoing, very long, old conflict in the Middle East. És ez mindez azért, mert a Közel-Keleten egy hosszú, véget nem érő harc folyik. And you're absolutely right. When the reports about what is going on in Israel are most of the time inaccurate, sometimes vicious and anti-Semitic. És igazad van, tényleg a hírek általában úgy jelennek meg, hogy nem igaz, tehát nem a valóság, vagy a valóságnak egy részét tartalmazza, legtöbbször rossz indulatú és antiszemita. People believe in Europe. People believe that the wave of migrants and refugees is because of the Arab-Israeli conflict, not because of the inner Islamic Muslim world fight. Európában az emberek legtöbbje azt gondolja, hogy ez a migráns áradat, ez annak a következménye, hogy arab-izraeli háború van. And they believe, folytatódik. and they believe that once there is a solution to the Palestinian-Israeli conflict, the Messiah will come and there will be no war and evil in the world. És ha megoldódik a palesztin-izraeli konfliktus, akkor eljön a messiás és megoldódik minden. Which is not true. Ami persze nem igaz. The Arab-Israeli conflict has nothing to do with the tragedy which is happening as we speak in Syria. Az arab-izraeli konfliktusnak semmi köze nincs ahhoz, ami most Szíriában, ahhoz a tragédiához, ami Szíriában most történik. And this conflict has nothing to do with ISIS. ISIS? Yeah, Ja, the Muslim, the semmi Islamic. köze nincs az ISIS, az iszlám államhoz. So this is unfortunately the reality, and people are very lazy to educate themselves, so they believe the headlines. Az emberek lusták arra, hogy utána nézzenek a dolgoknak, és ezért elhiszik a főcímet. CNN, 2 Arabs were killed. Yes, the headline doesn't tell the story that before they were killed, they killed and murdered 3 Israelis. A CNN-en a főcím, hogy két arabot megöltek, de azt már nincs benne, hogy a 2 arab előtte megölt 3 izrael. CNN, BBC, Agence France, all of them are looking at Israel as if there is no Israel, there are no problems. A médiák úgy néznek Izraelre, hogy ha Izrael nem lenne, akkor nem lenne probléma sem. So this is why you, friends of Israel, should be active and learn more about the real situation. Izrael barátainak, akinek ti is vagytok, tanulni kell, utána kell nézni, hogy valójában mi történik. A barátok utána néznek, de van akinek
se füle, se szeme, sem tovább olvassa, vagy tovább hallgassa. Friends do that, but some just don't have the eyes and the ears and the interest. Yes, so what's the alternative? Not to do? Ez az izrael ellenesség megjelenése. What is the alternative? Akkor mi a választás, hogy akkor nem csinálunk semmit? Not to do? Not doing nothing is as if you support those who Ha object nem Israel. csinálunk semmit, az olyan, mint a támogatnánk azokat, akik nem csinálnak és nem olvasnak utána. Egy rövid élményt hadd fűzzek be ide, és aztán Szilvia, és utána Péter, jó? Tehát én a gázai háború idején kimentem kifejezetten azért, hogy izraeli barátaimat biztosítsam szeretetükről, és elmentem velük Derotból voltak gyerekek itt nálunk, és őket meglátogattam, és fölmentünk egy dombra, ez kb. 700 méterre volt Gázától. CNN ott volt, mindenféle látszott a füst, és ott volt a közelben egy villanytele, és azt nem lőtték. És kérdeztem, hogy ezt vajon miért nem lövik Gázából? És azt mondták házigazdáim, hogy innen kapja Gáza az áramot. Fizetni nem fizet érte évek óta, de Izrael szolgáltatja. És mondtam, hogy ha nem ti mondanátok, nem hinném el. És kérdeztem, és miért nem lövik a kórházat? Szemben. Hát azért mondták, mert ide jönnek szülni a gázai asszonyok. Ide hozzák ki a sebesülteket. És naponta 4 órára egyoldalú tűzszünetet hirdet Izrael, hogy az alatt be lehessen vinni a segélyeket, ki lehessen hozni a sebesülteket. Mondta, hogy erről én soha nem olvastam a magyar sajtóban. Ez itt elképzelhetetlen. Elképzelhetetlen az, hogy a velünk éles harcban lévő ellenségünkkel nek megengedjük, hogy kihozzák a szülőnőt, a sebesültet, bevigyék a segélyszállítót. És ezt én elmondtam itt sajtónak, sőt onnan fölhívtam rádiót, magyar rádiót is, hogy elmondjam ezt. És mondta, hogy itt vagyok 700 méterre Gázától, és ezt tapasztalom, ez a hely. De az emberek vonakodnak elhinni ezt, mert akkor meg lennének ingatva az a sajátos, modern antiszemitizmusuk van, mert én azt mondom, hogy az Izrael ellenesség a modern antiszemitizmus. Tehát, igen. És úgy érzik az emberek, hogy itt most úgymond az igazság mellett kiállva lehet a régi zsidó ellenességüket gyakorolni. És ez volt az, ami miatt ugye én egy pár hónappal ezelőtt egy levelet írtam a metodista világtanácsnak, akik kivették a pénzeiket izraeli bankokból azon a címen, hogy amíg palesztin kérdésben nem változtat a magatartásán Izrael, addig ők nem adják be a pénzüket. És mi pedig úgy döntöttünk az egyház nevében, hogy elhelyezünk ezen bankok valamelyikében egy összeget, ez most folyamatban van, reméljük rövidesen meg is valósul, mert muszáj szembe menni ezzel a nagyon-nagyon alattomos antiszemitizmussal, mert ez fölbukkad mindenféle ponton. Face-to-face anti-Semitic behavior, but it's
Szilvia. Bizonyítani szeretném, hogy említette, hogy tanulni kéne, hogyan lehetne tanulni Izraeltől. Jó? She would like to have a story to prove how to learn about Israel. Ez egy jó, szép vidám példa, hogy mikor volt az a bizonyos, említettem, hogy elküldtek egy jutalomutazásra, nevelő otthonok világszövetség engem megnézni, hogy hogyan, Izraelben hogyan bánnak a nevelő az állami gondozottakkal, árvákkal, és nagyon-nagyon sokat tanultunk abból, pedig riogattak, hogy ó, mi lesz ott, milyen rossz lesz a helyzet, milyen veszélyes helyzet van ugye Jeruzsálemben, mindenki fél. Ez úgy 25 éve volt körülbelül, de nagyon fontos a példa, hogy én megvoltam nagyon hatva attól, hogy az élet szeretet az olyan volt ezekben az otthonokban, hogy mindjárt gondoltam, hogy mi mindent tanulhatnánk tőlük, és próbálkoztam is bevezetni a magyar nevelő otthoni rendszerbe. Mindenhol volt zenekar. Esténként kertben ülve, vagy gyakoroltak. Kis zenekarok, nagy zenekarok, de zenéltek, közös zenélés volt este, reggel, zenekar volt, és akkor itt aztán, mikor én azt szorgalmaztam, akkor lett is a cseppkői híres zenekarok, de nincs mindenhol még, sajnos. Aztán még egy nagyon jó példa, tehát az élet szeretet, hogy egyszerűen ezt hogy gondoltam ide átvinni ebbe a kicsit szomorú nevelőotthoni világba, gondoltam át kéne transponálni. Egy példa még nagyon jellegzetes, hogy egyik otthonban azt mondták, mikor mentünk, hogy nincsenek itt a gyerekek, üres, mert a közelben van egy szobrász, ahol járnak faragni, tanítja őket a szobrász faragni. Hát mondom, ez csodálatos, én ezt így biztos, hogy be fogom vezetni Magyarországon, mert ugye művésztanárok ugye megszállottak, ugye, és vagyunk, és Budapesten elmentem a nevelőotthonomnak a szomszédjába egy kerámikushoz, és megkértem arra, hogy majd akkor a kerámikus vagy műhelyébe fogadja az én kis nevelőotthoni emberkével, és stb. És elkezdtem ezt szervezni, és akkor beleütköztem a bürokráciába, hogy a gazdasági vezető azt mondta, hogy ezt nem lehet, mert az áfa kulccsal, a pénzzel, mondom, nem kell pénzről beszélni, de igen, mert ezt nem lehet. Elkezdődött egy olyan, hogy nem tudtuk megcsinálni, azért utána én úgy csináltam, utána az a vége, még tudják rólam ezt, hogy akkor inkább én vittem be a művészeket, én vittem be mindig a művészeket mindenhol, és akkor így volt művészeti nevelés, csak a példát mondom, hogy igenis lehetett tanulni, csodálatos dolgokat lehetett tanulni. Péter, és utána Sárika, és akkor aki még akar, az jelezze, mert lassan lezárnánk. Igen, Gábor is jó. Péter. Your Excellency has mentioned that Israel is under attack from outside. I would like to add, Hungary is also attacked from inside. Democracy is suspended here. The problem for me is that, as far as I know, Arabic is official language in Israel. Yes. Hungary is a one-language country. Only Hungarian is official language. The Israeli people is educated to learn the language of the minority, Arabs. Quite a large number of the population speaks excellent English. So Israel is a multi-language, a multicultural country. Izraelben ugye a kisebbség nyelvét is meg kell tanulni, így ez egy több nyelvű ország. Unfortunately, Hungary is a one-language country. Most Magyarország csak egy nyelvű. That is, I think that's the core of the problem here. We cannot understand each other. It's a deeply divided country.
So in that sense, I think Hungary and Hungarians should learn from the Israeli population, from the Israeli educational system, that we have to know each other. We have to know the language and culture of our neighbors, in spite of the fact that Israel is at war with their neighbors. Tehát tanulnunk kellene az izraeliektől ilyen értelemben, hogy megismerjük a másik nyelvét, akkor is, hogyha háborúban vagyunk. For the time being, Hungary is not at war with their neighbors, but if this trend continues, I think it's not far from here that we get in war with our neighbors. De ha ez a trend folytatódik, akkor háborúban kerülünk. And because we are at war with ourselves. Mert hogy önmagunkkal is háborúban. Not speaking of the EU, which is sometimes posed as an enemy of the country, of Hungary, of which we are a member of. És bár tagjai vagyunk az Európai Uniónak, mégis úgy tűnik, hogy nem vagyunk békében. So, my final point is that in spite of the differences between Israel and Hungary, we have to learn Israel tolerance, and through means of education we should follow its example to make peace sometimes in the future with ourselves. Tehát el kell fogadnunk Izraelt, el kell fogadnunk, és meg kell tanulnunk elfogadnunk saját magunkat is. És akkor a kérdés? Thank you very much. Thank you. Köszönöm. Akkor Márika, utána Gábor, és a legvégén Jutkának adunk egy záró gondolatot. És azt kérem, hogy amikor Jutka megszólal, akkor valaki ott hátul, Eszter, mert Gyurcsi látom elment, és azt a tortát hozzák már ide. Gyurcsi is ott van? Igen. Akkor Gyurcsikám. Sorrendben röviden édes Máté, az Ági és a Gábor arról beszélt, hogy hogyan segíthetnénk Izraelnek abban, legalábbis a híradás és a tömegkommunikáció szintjén, hogy ne így legyen, ne legyen ennyire defenzívával az a kommunikáció, hogy Izrael és palesztin viszony miatt miért van háború, és akkor nem lenne talán annyi olyan nagy antiszemitizmus, és ez túl Izrael ellenesség a világban, amit a nagykövet úr is válaszolt, ha igénybe vehetnénk, én nem vagyok totál tömegkommunikációs szakember, hanem egy szociológus vagyok, aki azért nézem a híradásokat, hogy ennek egy más módszerét, új módszereit be kéne vetni mind Izraelnek a tömegkommunikáció terén, mind pedig a különböző európai országokban, de Amerikában is, hiszen izraeliek mindenütt élnek, szórványlép is, nem csak Izrael van, hanem a zsidók mindenütt ott vannak. Tehát azt szeretném én kérni, vagy kérdezni, hogy nem lehetne a modern tömegkommunikációs eszközöknél olyan fajta filmeket, riportfilmeket készíteni, ahol a tények egymás mellé lennének állítva. Hogy mit mond a CNN, mit mondanak, és hogy kezdik a híradásokat, és hogyan történnek a dolgok. Az embereket a tények, ha szembesülnek egymással, valószínűleg sokkal jobban meggyőznék,
és képekkel, persze, mert ez nagyon fontos ebben a mai világban, hogy ne csak szavak legyenek, mert pont a modernitás az, hogy minden képben úgy hat, hogy ilyenfajta fölvételek és történetek elterjedjenek, és erre azt gondolom, hogy vannak klubok, tehát lehetne kisebb közösségekben ilyen filmeket vetíteni, hogy ennek a szívben megszólaljon a visszhangja. Én csak, hogy milyen módokon lehetne segíteni, ezt az Izraelnek is kellene filmekkel segíteni, és megkeresni az országokban a különböző tömegkommunikációs csatornákat, és kis közösségekben, mint a miénk, akkor a zsidó közösségi házban rengetegen járnak, és különböző helyeken terjeszteni, hiszen valaha volt Szabad Európa Rádió, most nincs Szabad Izraeli Rádió, és másfajta rádiók is, és hogy miért nem offenzíva egy kicsit az, hogy ami történik a világban, az ne így tálalódjék. Köszönöm. Köszönöm szépen, thank you very much. It's absolutely right what you said. Nagyon, nagyon igaza van. And we are doing it. És próbáljuk. Most felfedeztem, But unfortunately- vezetett hívert tanulni, és hát ennyire tanultam némi hívert, de régen felejtettem, lassan olvas a betűgese ismerem, és szerettem volna meg felfrissíteni a tudásomat, és jelentkeztem is, de aztán nem kaptam teljes felvilágosítást, hogy mibe kerül, vagy hogy. Biztos ingyenes. Légy jó zsidó, és ne kérdezz. Gratulálok. Sok siker. Gábor, és akkor Ildikó egy nagyon rövid. Bocsánat. I will answer. Very shortly. Szóval alig fél évszázad után, hogy Izrael állam úgy, ahogy elrendeződött, és állandó küzdelmekkel biztosította a fennmaradását, ma számos tekintetben példakép a világ számára, gondolok kutatás és fejlesztésre, vegyipar, gyógyszeripar, minden olyan terület, ahol innovációra, újdonságokra van szükség. Ezeket szívesen megosztja másokkal, célja is. Ugyanakkor világszerte inkább arról beszélnek, hogy ilyen titkos, idegen hatalmak keresnek befolyást, gyanakodnak, gyanakvást keltenek a együttműködéssel szemben. Most ennek fényében is szeretném kérdezni, hogy mit jelent az most, hogy a úgynevezett nagyhatalmaknak változóban van a viszonya Izraellel szemben. Amerika és az elnöke egyre gyakrabban elhatárolódik. Oroszország, Törökország a legmodernebb fegyverekkel harcol Izraeltől pár 100 kilométerre. Nagy-Britanniából lehet, hogy Kis-Britannia lesz, a franciák, a németek el vannak magukkal foglalva. Milyen új kihívást jelent ez, és a sok kis apró európai ország hogyan tud ebbe tényleg barátilag és jó szándékkal együttműködni Izraellel? És akkor Ildikó egy rövidet, és utána akkor egybe, ha lehetne, és a legvégén jut be egy mondatot, vagy egy rövidet mond, amikor a torta. Egy egész rövidet, magyarul mondom, és akkor, hogy akkor értek. Úgy érzem magam néha, mintha azon a buszon ülnék, amikor Van Tourist, ültem egy buszon, és mindig ott voltunk időben, és mindig az a 3 ember volt ott, aki késett. És aztán a harmadik nap mi kaptuk a dorgálást, akik ott ültünk időben, hogy miért kell késni. Tehát mindig azok, mi itt ülünk együtt, ugyanazt gondoljuk, ugyanarról beszélünk, de nem azok kapják és nem azok hallják, akikre vonatkozik.
since we go to the same place, is them at the same place, they start to rebuke those who are late, but I'm with them, so I kind of feel strange because I get the rebuke, part of the rebuke, but I'm not the one who deserves the rebuke because I'm there in time. So basically I think she's just saying she's a friend of Israel. Ugye ezt mondod? Igen. So, and being the Hungarian, I would like to ask you that what is the first experience, what's first impression when you go home to Israel and you open your luggage and those 5 years are in your luggage, and I don't think about goulash and paprika but what will you the first expression, the first feeling that Hungary is Hungary or about Hungary, about us, the first one? Okay, I will start answering with this question. Ja, hogy először akkor erre válaszolni. It's not easy to give you an answer Nem könnyű erre válaszolni. because you're asking me to summarize in one sentence 5 years. Mert egy mondatba kellene 5 évet belesűríteni. And no one in the world can do this. És nincs olyan ember, aki erre képes lenne. Because my feeling about Hungary is multidimensional. Hát az érzései Magyarországról multidimenzionálisak. Which is based on goulash paprika. És ezen van gulyás is, meg paprika is. Ferenc Liszt. Igen, Liszt. Kodály. Ja, Liszt Ferenc. Aztán valami ilyen Liszt. Now, if you want me to continue, I can stay. I can És give egész you sokáig tudnál all the sorolni. names of the cities, for example, all the names of the cities Városokat is I visited. azokat a városokat, ahol járt Magyarországon. But these are the physical things. De ezek fizikai. The more spiritual things was that I was privileged to live in a peaceful country. A lelki része az volt, hogy egy olyan országban élhetett, ahol béke van. I used to wake up in the morning and listen to the birds. Fölkelt reggel, hallgattam a madarakat. I used to sit in my garden and enjoy life. És ült a kertjébe és élvezte az életet. Enjoy the smells. Az illatokat. And if you compare this kind of life to the life in Israel, Ha ezt az életet összehasonlítod azzal, ami Izraelben, you cannot avoid the feeling that our situation can be changed. elkerülhetetlen az az We can érzés, also live in peace and listen to the birds and not be always under tension. hogy vágyjak arra, hogy ott is ugyanez legyen, hogy hallgassam a madarakat. So the memory in Israel, the vivid memory from Hungary in Israel will be this peaceful environment. Ez lesz a legélénkebb emlék, ez a csendes, békés. You might tell me it's not true because we fight among each other. És mondhatod, hogy hát igen, azért itt is Politics, vannak küzdelmek, left, right. meg politika, meg bal oldal, jobb oldal. Okay, I can live with this as long as you not shoot at each other. Ezzel együtt tudok élni, ha nem lőttök Which is egymásra. not the case in Israel. És Izraelben nem ez van. So as I said, I was privileged to live in this beautiful city of Budapest, Tehát ez kiváltságként and to run around and travel all around Hungary. utaztam egész Magyarországon, ez mind-mind kiváltság. My, I think last trip for the third time will be to Szombathely, Szombathely lesz, But háromszor. not for official one. De ez nem hivatalos. But I will go with my bicycle from Szombathely to Sárva. A biciklivel Szombathelyről Sárvára menni. So traveling, riding bicycle is also enjoying this peaceful environment, Ez a része szintén, hogy élvezni ezt a meeting nice békés people, környezetet, kedves emberekkel eating too találkozni, much. túl sokat eszni, So enjoy life. és élvezi az életet. But I go back to Israel not with enviness. De nem fog irigykedni, nem irigységgel a szívébe megy I go vissza, back to Israel with pride because I served my country here. hanem büszkeséggel, mert szolgálta a hazáját. And I will be your Israeli ambassador or Hungarian ambassador to Israel. És én leszek a magyar nagykövet Izraelben, I will tell about this peaceful Magyarország environment. nagykövet, és mesélni fog erről a békés I will tell about the problems. környezetről, és a problémákról I is. will not here to beautify the Nem fogja situation. megszépíteni. And this is not
kind of popular competition. Nem, Who is nem. popular, more popular ambassador? Nem ilyen népszerűségi verseny fog indítani. But if you, it's like the case in Israel. De ilyen, mint If you Izraelben. make a balance between the negative and the positive, Ha egyensúlyt akar létrehozni, a pozitív és a negatív, positive is ez much a higher than the pozitív negative. abszolút nyer. In the case of Israel, in the case of Hungary, not ignoring the negative. És nem, ezt nem úgy csinálja, hogy nem And veszi I'm the észre, last one to ignore the negative, figyelmen kívül hagyja. especially antisemitism, Az antiszemitizmus. especially basic, small but very loud minority of Israel haters. És igen, nem fogja azokat se, aki ugyan kisebbség, de nagyon utálja Izrael. And against them I've been speaking loud and clear. És nagyon világosan, tisztán és hangosan szóltam ezek ellen. But on the other hand, as I said, the positive balance is there. De mégis a pozitív van. And you should acknowledge it És vegyétek ezt észre. without ignoring, as I said, the other side of reality. Anélkül, hogy a valóság másik oldalát. So this is the memory I will, when I open my suitcase, this will be the first one, and this will go along with me all for the rest of my life, because being in Hungary was being a privilege and an honor. Tehát a kinyitom a bőröndömet, ez lesz túlsúlyban, és ez mindig egy And kívánság. causes also a problem. És ez probléma is. Next mission as an ambassador to go to where? Hogy most akkor hova menjek a következő, mi lesz a következő cél? I think maybe only Berlin can Tehát ez csak Berlin lehet, can be better ami jobb lehet idézőjelben. from work. Munka szempontból. Prague, Prága? Zagreb, Hovat, small. So I have a problem, Tehát van egy probléma. positive problem. Ez egy pozitív probléma. So again, I'm saying the positive things. I met wonderful people like you, but I never ignored the real basic problems in this society against my brothers and sisters, the Jewish community. I don't remember for a minute, I haven't forgotten for a minute the terrible past in this country. And I am against all the time any attempt to write a new narrative, historical narrative here and put it there all together. Tehát amellett, hogy ezeket a kiváltságokat élvezem és örülök neki, nem fogom figyelmem kívül hagyni a negatív dolgokat is, és azok is ugyanúgy részei. So putting them all together, the picture is positive, is good, Kép az not pozitív, perfect, jó, nem tökéletes. like in Israel. Mint Izraelben. So this is why Israel and Hungary are similar in many respects. Tehát nagyon sok szempontból Izrael és Magyarország hasonlítanak. Thank you for the question. As far as your question, we are doing it. We are doing as Még much arra as we can. visszatérne, hogy ezt a média dolgot, a filmes dolgot, a riportokat ők csinálják, amennyire But tudják. we are no longer doing apologizing. De nem bocsánat kérően, tehát nem, We are telling, hanem elmondjuk. this is what I've been doing here, we are telling why it is good for Hungarian, French, German, why it is good for them to support Israel. Tehát ezt csináltam, amíg itt voltam, hogy elmondom, hogy miért jó dolog franciának, akárkinek, magyarnak, hogy jóba legyen Izraellel és tanuljon. And to tell them that Israel is not the problem. Tehát, hogy elmondom, hogy Izrael nem a probléma, Israel is the solution hanem a megoldás. for everything. Minden. Not alone, Egyedül, together. hanem együtt. But they should understand, and slowly, people slowly understand that we are part of the solution and not the problem. Lassan megértik az emberek, hogy mi a megoldás vagyunk része, mert hogy együtt a többiekkel, és nem a probléma. Nagyon szépen köszönjük, akkor Jutkáé lesz az utolsó mondat, de még a gyakorlati dolgokhoz annyit hadd tegyek hozzá, hogy a héten csütörtökön lefoglaltuk azt a 20 jegyet, kifizettük az előleget, amivel augusztus 30-án érkezik egy 20 fős csoport megint Izraelből, Tel Avivból, ezek látássérült
emberek, és itt lesznek szeptember 8-áig. És boldogok vagyunk, hogy vendégül láthatjuk őket. Azt sajnáljuk csak, hogy nem látogathatjuk meg nagykövet urat velük együtt, de hát kívánjuk, hogy érezze otthon is nagyon jól magát. És akkor kérjük azt a tortát idehozni. Meg ezt a képet hadd adjuk oda, ha ránéz, akkor emlékezzen ránk, valahol el van rejtve a madár is ezen a képen, ez egy magyar táj, ennyit tudunk, hogy hol festette a festő, azt nem tudjuk, de valahol itt van a madár, amit ő olyan szívesen hallgat. Gondolja rá, szeretettel. Ki festette, Gábor? Nem tudom, mi a másik neve, egy Maros nevű festő. Köszönöm szépen. Ez egy mai jegyzett gyűjtött, egy mai nem a magyar. Halleluja. És akkor Gyurkáé az utolsó szó, és közben Gyurcs ide az a... Volt ott egy rakéta is. Számokat nem raktál rá. Ne lőjön. Rakéta, óvatosan a rakétát. Hát én csak annyit szeretnék mondani, hogy a barátok figyelemmel kísérik egymás sorsát, és reméljük, hogy ez a barátság itt és most nem ér véget. Ezért kérjük a nagykövet urat, hogy amikor meg lesz az új állomáshelye, új feladata, közölje velünk, hogy imával és hálaadással és kísérhessük a szeretettel a további munkáját, és kérjük rá Isten áldását, és ugyanezt kérjük viszont is, hogy ön is gondoljon ránk szeretettel, és kísérje figyelemmel a mi életünket is. Isten áldását kérjük. Köszönöm szépen. Születésnapokon szoktunk tortát elhelyezni, ez 5 év, amit itt eltöltött, és van egy ilyen... Thank you very much. Torta pedig... Híres ottani zsidóság. Szatomára. Románia? Hát Szatmár az egy Thank you very much. And part of opening the suitcase and smelling Hungary will be this community. Egy része a bőröntújtásnak, amikor hazaér ez a közösség. Nagyon köszönjük, hogy ennyi időt szánt, és esetleg ha ebben még néhány búcsú gondolatot belőle. Lehet, hogy benne van a folyamatot. Van itt még egy torta a mai születésnaposnak, azért üljen oda az asztalon, nem tudom oda tenni maga elé. Ez pedig a Béláé, akinek tudom a születésnapot. Gratulálok!
Meg lesz vágva ott, hogy elműveled. Akkor ugye eljutott. No, cut and I leave it here. No. Akkor fölvágnák a töltet. De akkor neki kell elfújni. Gábor szerintem vigyék el. Surely will. Igen. Ági azt mondja, ez forró, vigyázzon. És itt van egy tortalapát is, jó? Edge. Okay. We'll finish. Neki ma nevet kérjük szépen. Okay, I'm making a wish. I will not tell you. Tehát kívánni fog, de nem mondja el, But it's hogy very good. de nagyon jó. Thank you very much. Who is going to be the first? Gábor. No. Okay. I want to say a special thank you to Shehrazad. For doing a great job. So, all of us. Maybe next live I will be a conductor. Aki szeretne részesülni a tortából, az járuló oda. Jó?